Sziasztok! Itt Kriszt Hun, most a Gun of Boom-mal fogok játszani egy ilyen 10 percet. Úgy volt, hogy egy haverommal játszok, de mégse jött. Na jó van, kezdjük. Remélem tetszeni fog ez a videó is. Lájkoljátok, iratkozzatok föl, többen. Na kezdjük. Ezt már egyszer játszottam, csak azért töröltem le, mert láttam egy jobb játékot, azt mondom, azt kipróbálom, de Time Revert, Aksa. Meg átmentem 2-es szintre, azaz, nagyon béna, de jó. Oké, nem tudom mi vagy, de jó. Tényleg teszek magamnak egy nevet. Várjatok, itt van. Na, jó lesz a szőke cigány. Jaj, még nem bírom, már nincs 50 game. Még 10 G-t szereznem kell, még szintet kéne lépnem egyszer legalább, hogy legyen game. És akkor ez lesz az első pálya itt, amit ti nektek is megmutatok. Várjatok. Átváltok, mert ez nagyon erős ez a pisztoly. Az AK az gyenge. Merre mentél te emberke, hol vagy? Gyere, hogy lőjek segbe. Ólomot fogok beléd ereszteni. Állj meg. Wow, nagyon szaggatok, szerintem a vidi miatt. Au! Au, au, au! Azaz. Szép volt. Ezzel lehet itt HP-t adni, lássátok, az a... amelyik 4 van belőle nekem. Akkor gyorsan, gyorsan, gyorsan. Azaz, na még egy HP. Wow, egyre többen jöttök itt. Ja, hát bent vagyok a spamjukon. Wow, my god! Hú! Szép volt, Krisz. Bement. Au, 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 au. Au. Na jó van, cheater. Nézd meg és adja magának a HP-t. Hisztis picsát. Vagy a házi pálinkát? Nem tudom már. Mit dobod a gránát a csírusz? Anyádat. Te még ész? Wow! Na jó van. Megpróbálok most az AK-val menni egyet. Nem a legjobb a fegyvere, mert elrontották az RPM-je, a damage-je, meg mindenek kisebb. Lássátok, nagyon gyenge ez a fegyó. Főleg így, hogy össze-vissza rángatom. Mint hogyha nem tudnák játszani, az közben játszok én nagyon sok játékkal. Játszok én sokkal, játszok Crysis-szal, akkor Battlefield. Az első videómban mondtam már, hogy mikkel szoktam játszani. Most egyet kempelünk. Igaz, nem szép kempelni, nem szép dolog, de azért...
fucking shit! Jó van. Tudod, kivel szórakozzál, te kis csipszan? Most szítoválok. És leszúrt! És lekésett, bazd meg! Hé, de potizott közben! Vagyis HP-zott, na, mert poti a messenger. Na jó, ők fognak győzni. Au. De hogy a bánatba? Retkes nyomorék, büdös paraszt. Fulladná meg hé. Wow, meglett a első, de azért 2 halál, 2 ölés, 4 halál, 59 pont, elég béna. 4-en voltunk, ők 2-en. Az első az ellenségnél 11-1-jel állt. Aha, tudod, kinek meséld azt el, hogy 11-1-jel állsz? Na jó van, ez lenne, várjatok, jött egy ládám. Na most mit adtál? Na, ez a Gun of Boom. Elég jó kis játék, töltsétek le, próbáljátok ki. Többen lájkoljatok, iratkozzatok föl és kövessetek. Sziasztok, majd találkozunk még.